Tehát tulajdonképpen nagyon jót tett nekünk a koronavírus. Kifejezetten jót tett a világnak a koronavírus a neuronhálózatok szempontjából. Mert így hihetetlen mértékben kezdtek fejlődni. Ugye New Yorkban is az office-ok legnagyobb része már otthon dolgozik, és az otthon dolgozók nagy része már nem is fog visszamenni a munkahelyére, hiszen a munkaadók is már rájöttek, hogy nem kell annyi office-ot bérelni, vagy építeni, rengeteg pénzük megmarad, és ugyanúgy a munkavállalók el tudják látni a munkájukat. A munkavállalóknak is jó, mert nem kell állandóan bejárni, kijárni, rengeteg benzinjük fogy, az autójuk kopik, stb. Stb. Otthon vannak, a nagy, kényelmes New York-i lakásaikban, és akkor ott szépen el tudnak dolgozgatni. Hogy ne égjenek ki, elmennek mindig sportolgatni, ide mennek, oda mennek, hisz a szabadba ki lehet menni, nincs ilyen probléma, sétálnak nagyokat, visszamennek, és akkor tudnak tovább dolgozni. Tehát, pont most, miután a koronavírus bezárt bennünket, mindenkinek el kellene gondolkozni azon, hogy mit tehet a saját jövője érdekében. A cél egyszerű. Növelni kell a kvalifikációját a lehető legmagasabb fokra. És akkor majd, ha bejön, mondjuk talán itt nálunk is bejön majd egy-két nyugati cégnél, hogy embereket kitesznek az utcára, önt nem fogják kitenni, mert önnek magas kvalifikációja lesz, és arra még a neuronhálózatok korában is szükség lesz. Hát egy darabig legalábbis. Egy jó darabig. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Kérem, lájkoljanak és iratkozzanak fel a csatornámra. Viszontlátásra!